Nézzél már ide, Fanni, nézd már ide! Üdvözlök mindenkit, én Nóri vagyok, és itt van velem Fanni. Sziasztok! Jó, akkor köszöntél. Jó, nem baj. És akkor most elkezdünk egy Minecraft túlélő sorozatot. Itt ütöget. Máma. Jó, na mindegy. Vágjunk fát, aztán majd szerintem kéne szerezni kőcuccokat. Lennél szíves megszólalni esetleg? Sírok. Jó, na mindegy. Az előbb amúgy a Fanni beleesett ebbe a szakadékba. Nézzétek, itt van ilyen szakadék, és ebbe beleesett ügyesen. Azzal kezdte, följöttünk a szerverre, és mit csinál? Hát nem belefut. Tehát oda fogunk most lemenni mindjárt. Megyünk jó. Belevelöki. Lemegyünk oda? Meghaltál! Itt vagyok, gyere! De ügyes vagy! Na gyere. Várj, kéne valami lépcsőt építeni. Nincs semmi tudtam, csak fa. Várj, jövök. Hozok földet. Elkezdtél valamit addig? Na persze. Oké, akkor amúgy itt addig. Akkor szedünk most jó sok vasat. Szedjél vasat addig, mit követ? Kevés lett a föld. Azt nem hiszem el. Halleluja. Le kell Na és amúgy építeni. annyi lesz kb. Egy rész, ugye, hogy letelik egy nap. Tehát az lesz egy Jó rész. tudni. Igen, ezt Szem kell mutatom, mondani ilyen tök nekem. random. Na mindegy, annyi lesz egy rész, az kb. Olyan 10 perc. Az elég, nem? Jó, figyelj, jövök. Máma. Jó van, na, jövök. Hallod, de megint kevés a föld. Kiszedtem egy csomót, és megint kevés. Ezt nem hiszem el. Ugorna. Úgy akarom szedni, Akarsz hogy ne meghalni? legyen olyan mesterséges. Hozzak fát? Kinek? Magadnak lesz? És neked nem kell? Nekem nem. Hát én hozok majd mindjárt azt is. Én nem te vagyok. Máma. Várjál, jövök le. Hallod, itt nem bírok lejjebb építeni. Segítesz? Hallod, mindjárt kiütöm alól a blokkokat, azt lássál. Hol van? Ja. Na, len vagyok. Azt nézzétek, ezt a járatot. Onnan indul, és így... Ügyes vagyok. Na. Adsz követ? Ezt is én találtam meg. Tudsz adni követ? Ahó, Fanni. Adsz követ? Elég 3. Nem elég 3, erre ide ad, vagy? Ez mennyi? Te annyit szedtél, te? 30. Na. Oké, most, hogy nekem is lett csákányom, akkor szedek A vasat. Fannynak a segítségével. Kössze. Aztán majd Szedj ide ezután vasat. kéne kaját keresni. Aztán pedig házat építeni. Hát nem itt lakunk a bányába? De ezt most te se gondoltad komolyan. Jó, mesélj el ennek a sztoriát, ennek a mámának. Hát mámára. Mámának. Meséld el. Beszéld el. Zombit hallok, itt vannak lent zombik. És leestem majdnem. De megértem. Kéne kaja, éhezek. Hát te mikor nem? Haha. Szedek követ, és hozok kaját utána. Kéne gyapjú. Kéne szerválnom gyapjút. Te merre vagy? Valahol. Na, Titok.
Hol vagy? Merre? Szedem a vasat meg a szenet. Ja, oké. Már van 20 vasam. Nekem 8. 36 széz. Feljöttem ide. Csinálok addig egy kemencét. Csinálok neked is egy kőkardot, az úgy jó. Mindjárt leviszem akkor, csak keresek állatokat. Ja, itt vagy? Jó. Tessék. Én abba akarok lakni, ott a gombába. Itt van csirke. Nem tudom, ezt megöljük, vagy nincs párja, hát akkor meg kit érdekel. Ott van barany, barany. Jó, van egy kajánk már. Oké. Egyelőre elég. Nekem pont elég. Nem, azt nem kaptam gyakran. Kéne más állatokat is szerezni. A gombába lakjunk már. Oké, nekem jót is. De amúgy ez milyen már, érted? Elkezdünk videózni. Amúgy nálunk nem szoktak kocsik járni. Ilyenkor meg itt jön el 100. Csomó Igen. kocsi ilyenkor jön el. Ölök csirkéket. Éhes vagyok. De mindjárt kapsz kajcsit, várj. Már megettem a gyárs csirkehúst. Az mérgez, hogyha rohadt eszel belőle. Ha már ettem, de nem mérgezett meg. Hol a kemencém? Ja, itt a kemencém, jó. Nagyon Nézd. leestem. Elkezdem sütni. Pont 8 darab van, és egy szenem volt. Jó, akkor hát gombával lakjunk, azt mondod? Akkor lakhatunk gombába felőlem. Úgyis itt ez a bánya, ezt majd felfedezzük akkor. Jó. Meg itt van ilyen szavanna, ott meg van majd falu. Arra majd el kéne menni. De a szavannákban általában van falu. Lejövök szénnér, vagy szedtél szenet? Van nálam már 40. 48. Jó, hát akkor van itt bőven. Én is szedek, mert nekem is kéne valamennyi. Hogy nálam is legyen. Aztán meg kimehetünk fát vágni a házhoz. De kőből lesz a házunk. Dehogy? Vagy az alja lehet kőből felőlem. Az hogy fog kinézni? Hát mint egy falusinak a háza, tudod? Hogy alul kő. Igen, Felette csak mi nem fa. vagyunk falusi. De jó az, hogyha ennyire akarsz követ. Megyek fel a kajáig, szia! Csá. Elkezdtem sütni ott. Ó, amúgy. van felbírok. De itt fönn is van egy csomó vas, de nem akarok oda fölmenni most. Majd később felmegyek érte. De szépen megépítetted ezt a... Tudom, gyönyörű, ugye? Nem, már kezd esteledni. És nem szereztünk de nem gyakrót. Nekem van egy. Elég nekem Bányában van. lent hagyok egy crafting table-t inkább. Barkácsasztalt ott hagyjuk. Ez a lépcső nagyon tetszik nekem. De majd megcsináljuk Ennél jobban? normálisra, meg kéne csinálni majd. Jó. Na, akkor ez ilyen bányászgatós. Menjünk oda gyors a gombához, szerintem annyi még belefér ebbe a részbe. Tudsz szedni nekem is? Nagyon éhezek, 2 húsim van. Jó. Elmegyünk akkor oda a gombához? A piroshoz vagy ehhez? Segítesz? A piroshoz. Itt is van egy izé. Ja, hogy ott, ja, semmi. Most nem lehet bele, vagy alá költözni. Jó, jövök már. Merre vagy? Ja, oké. Jó, jönni fognak a zombik. Én félek a zombiktól. Itt majdnem leestem a szakadékba. Ó, Már itt is van van. izében meg. Már is vannak zombik. Jó, nekem már lesz ágyam. Nekem nem. nincs. Nekem is Úgyis kéne itt van. barit szerválni. Gyere már. Várj, innen Hol várj. vagy? Itt vagyok. De megértem tőled. Várj egy picit. Elkezdem, Hoppá. akkor gyors. Várjál, akkor most csak tényleg ilyen gyorsba. Hát ez gyönyörű lesz. Ott egy bárány a fal tetőn. Mindjárt jövök, oda megyek érte. Oké.
De mi vagy ott fönn? Gyere le. Hallod, hogy a kutyák ugatnak? Nem. Pedig elég almosak. Jó, na, figyelj. Itt elkezdtem Ó. kb. Jó, Inkább visszamegyek meg, gondoltam magam. Úristen. megcsináltam. Valamennyire. Látom, hogy Ez csodásan néz ki. Ezt se fogod összetéveszteni másik házzal. itt egy boszorkány. Az a gáz. Azt öld már meg, ha megbírod. Hogy ölöm? Akkor megölöm én. Ha ő jön, én biztos nem vagyok. Várjál. Figyelj, rátámadok. Meg fog dobni Patival? Nem dobott meg, viszont kaptam puskaport. Az majd jó lesz TNT-hez. Ott egy creeper, na azt már nem szeretjük. Creeperökkel kifejezetten rosszba vagyok, te. Ott egy bárány a fa tetején, azt megölted? Vagy arról beszéltél? Aha, az pont az, na jó itt. De nem áll, nekem nincs ágyam, Fanni. Honnan szűrjek neked a kósakét? Honnan tudjam, de azért na. Itt be a tárgy. Te most kiütötted középen ezt a izét? Ahol. Hát de nem áll, ez kellett volna a létrának. Na mindegy, ilyet már úgyse fogunk tudni szerezni. Van egy Mit kis akartam? problematika. Ja, ajtót akartam. Majdnem kivettem a botot. Ajtót akartam, hogy ne jöjjenek be a mobok. Jól van akkor. Ezt itt befedjük. És most lehet nem láttok Nyisd amúgy ki az ajtót. semmit. De Nyisd így. ki az ajtót. Ez úgyis emeletes ház lesz. Gyere be! Gyere be! Mit csinálsz? Jó, Mi nem bírok ja? hát jó, te bírsz, és akkor én azzal nem mész sokra, hogy te alszol. Hozok tölgyfát. De hallok Igen, itt amúgy ilyenkor. vala. Várj, nem kéne megölni, hanem le kéne a Nincs szőrét. kő. Van állatkő? Van. 24. Hogy? Az. Aha. Adok 12-t, akkor felezzünk. Oké, meg kéne várni, hogy 2 kisüljön, és akkor gyors csinálok belőle. Jaj, leestem ide. Jó, mindegy, nem baj. Oké, megvan 2. Jó, van metszólom. Hol vannak izé? Oh. Hátra fordulj. Jó, várj, csak most be kéne mennem. Van egy kis akkor. baj. Gyapjúért, Itt egy kis segítsek? falu zombi. Azokat utálom. Azok szerintem akkor falu. Jó, van, én mentem fel. XP, gyere ide! Alig. XP! Alig maradt TP, ézé. AP. Következik. Kicsi falusi zombi! Segíts! Jó, megöltem. Júj! Egy élet! Egy Ja. élet! Hallod, oda bejárati ajtó? Nem találom. Ja, el. Hallod? Világító. Várj. Majd nem adok csirkét. Azt a... Hallok Nem, itt befogták. amúgy valamerre... több bárányt is, de nem tudom, hogy merre. Ó, itt van egy fenn a fa tetején. Jó. És erre mennyit ad? Egyet? Ó, nem baj. Mit vár? De itt több is van szerintem, csak nem egy. Itt egy ender van. Aznak a szélében. Aha, a fa tetején vannak a bárányok, ez milyen már? Nincs kedvem kimenni. Ott egy creeper, remélem nem fog Na, észrevenni. megvan a 3 Hozzá. gyapjú. Fanni, tudunk aludni? Mondjuk most már mindjárt Akkor reggel haladhatnál. Jövök már. Már jön a zombi. Itt vagyok, vigyázz, ott egy falusi. Mi falusi? Meg egy zombi, az nagy. Na, zombi. Sima zombi. Miért falusit mondtam? Nem egy. Gyere már be! Jövök. Ez kicsit talán. Szívesen Ó, én máskor is. azok a izén. Menj le onnan.
Jó, itt. Fúj, a lábadnál alszok. Ott aludtam a Én itt fogok lábadnál. aludni. Én itt fogok aludni. Jó, Nincs itt semmi. akkor ennek visszaszél. De Ott persze, egy ilyenkor itt rendőr van. amúgy van Persze, ilyenkor már itt van a bárány. Amikor meg nekem kell, Itt van. akkor nincs. Jó, szerintem gyors csináljuk meg még ezt a gyors házat, aztán meglátjuk, mi lesz. Gyere ide, XP, gyere ide. Gyere ide. Na. Jó. Oh, jön egy creeper. Hú, jól láttam szerintem. Azokkal nem vagyok jóba. Kikkel. Kikkel nem vagy jóba. Kéne kaja. De Nálam nem van. fogok sokra menni. Na most már tényleg kicsit szűkös a hely. Jó, akkor szerintem amúgy, ja, lassan ennyi. Ugye? Mhm. Jó, na akkor hát, Fanni még itt van. Ennyi is lett volna ez a rész, hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. Találkozunk a következő videóban, sziasztok! Sziasztok!